Miglécz Tamás vagyok, az Ökológiai Mezőgazdasági Kutatóintézet projektvezető kutatója, és kollégáimmal fenntartható szőlő- és gyümölcsös sorközműveléssel kapcsolatos kutatásokat végzünk. Ami ezt igazából szükségessé teszi az, hogy a változó éghajlatunkkal ezek a művelési módok kezdenek egyre kevésbé fenntarthatóvá válni. Kiemelten igaz ez a szőlősök művelésére, ahol, hogyha folyamatosan az egyhangulag, mechanikailag műveljük a sorközöket, az a talaj folyamatos romlásához és a fokozott talajerózióhoz vezet. Éppen ezért szükséges, hogy bevezessünk olyan sorközápolási módokat, amelyek hosszabb távon is fenntarthatóvá teszik ezeket a művelési módokat. Nyilvánvaló, hogy a legkézenfekvőbb az, hogyha a spontán növényzetet hagyjuk meg a sorközökben, azonban bizonyos esetekben szükség lehet arra, hogy irányítsuk a növényzet fejlődését, és ezt a legegyszerűbben valamilyen magkeverék vetésével oldhatjuk meg, és kollégáimmal ilyen magkeverékek fejlesztésével foglalkozunk, elsősorban szőlőültetvényekbe. Jelenleg is tesztelünk kísérleti magkeverékeket, illetve teszteljük a saját már összeállított élő sorközkeverékünket is. Kutatásaink fókuszában az áll, hogy ez a keverék hogyan hat azokra az ökoszisztéma szolgáltatásokra a szőlőben, amelyekkel összességében nem csak a szőlőművelést tehetjük fenntarthatóbbá, hanem valamilyen szinten természetmegőrzési funkciója is van, azon felül, hogy például a természetes ellenségek betelepülésével valamilyen szinten hozzájárul a szőlőnövény növényvédelméhez is a keverék. Ebben a témában kifejezetten bíztató eredményeink vannak, ezen felül pedig vizsgáljuk például, hogy milyen a pollinátorok hogyan települnek vissza a szőlőültetvénybe. A pollinátorok ugyan a szőlőültetvény számára nem fontosak, de mivel hogy szélmegforzású fajról van szó, de összességében az ökoszisztéma működése szempontjából kiemelt jelentőségűek, és nagyon jó indikátor szervezetei egy jó élőhelynek. Nem utolsó szempont és érv a takart szőlősorközök mellett az, hogy a folyamatos mechanikai művelés az folyamatos anyagi inputot is jelent a szőlősgazda számára, hiszen a dráguló üzemanyagárak mellett és a dráguló alkatrészállak mellett egy takart sorközt azt elég évente egy-két alkalommal kaszálni, ami mindenképpen néhány traktorforduló megtakarítást jelent a szőlőművelő számára.